Na hello, sziasztok, üdvözöllek újra a Starfieldban. Folytatom ott, ahol abba hagytam, csak egy apróságot csináltam így videó indítás előtt, hogy vettem egy pár lőszert, mert igen kifogytam, úgyhogy most egy kicsit megcsapott, hát ja, körülbelül a 24 réttel indítottam volna el a videót, csak mivel mondtam, vettem lőszereket, ezért muszáj volt vegyek. És így most kicsit megcsappant a kreditünk, de nem baj. Na, nézzük a küldetéseket. És pedig rosszul sikerült munka. Na, beszélj Blake-kel. Az itt van a City-ben. Akkor nézzük is. You need to stand back now. Tűnik el kéne egy kis segítség. I Persze. don't mean to be rude, but I don't know you. Hát Now persze nem please ismersz. stand back. Nem megyek hátrébb, segíteni akarok. I wish I could say you were wrong, but I'm backed into a corner here. Some folks from the Shaw gang tried to rob the place, but they got spotted by a guard. They took everyone inside hostage, and now they're keeping a watch so we can't move against them. They're using the intercom to communicate. Mostanra már biztosan támasztottak. Előálltak néhány követeléssel. Hát They persze. won't talk to me. Say they don't trust the badge. They want a neutral negotiator. Hát akkor én vagyok az én In other tájembered. words, they didn't have a plan for this, so they're stalling while they come up with one. Talán tudok velük beszélni. All right, I'm willing to allow that. But a few things first. Say what you have to, but whatever they ask for, there's no way in hell I'm giving it to them. Also, there are lives at stake, so don't get cavalier. Find out what they want, and then report back to me. I sincerely hope you know what you're doing. Szára aggodalmaskodik. You in the bank. I'm sending in a negotiator, so don't shoot. Hands where I can see him, and don't try nothing. Na, lám, próbálj meg velük beszélni. Ja. You're the negotiator, huh? You think you're just gonna walk up here and get us to surrender? You're dead wrong. Ez csak akkor működik, hogyha hajlandó vagy együttműködünk. We'll cooperate when we get what we want. Persze, követelőz, mint azt tudtok. How do I know you're gonna deal straight with us? Aha, meg kell győzni. I don't know you, so why should your word mean anything to me? Biztos vagyok benne, hogy mostanra már készen állsz egy kis környezetváltozásra. Hát ezt elcsesztem. We can handle being stuck in a bank. Csak úgy juthatsz ki innen élve, ha beszélsz velem. Értem, mire gondolunk. Értem, én nem kockáztatsz azzal, akiben megbízol, de vagy én, vagy senki. Yeah? Hát ezt elcsesztem. Maybe that's just what you want us to think, so we'll give up. Nothing you say is gonna change my mind, so let's just move on. Hát ez nem jött össze. Got a real attitude problem, don't you? Viselkedés probléma. We want to guarantee a safe passage to the spaceport and a ship. We'll drop the hostages off somewhere safe in the system. After that, we'll radio back where they are, and the Marshal and his crew can come and get them. But if anybody follows us when we break orbit, we start shooting people. Got it? Hát ez eltartoz egy darab, mire kaptok egy hajót. Oh, hell, the Freestar Rangers have got ships. They can give us one of them. This whole damn job's gone wrong. It was supposed to be just a quick hit. Clean and simple, you know? So let's all try to keep our heads, yeah? Because my guys, they're going crazy in here. I don't know how much longer we can last. Még nem késő békésen befejezni ezt az egészet.
Ha elengeded a túszokat, a rendőrbíró biztosan elnéző lesz veled. Add meg magad most, mielőtt bárkinek baj esik, és a dolgok sokkal jobbak lesznek számodra. Damn it. I didn't think of it that way. Ha most leáll, a büntetés még mindig enyhe lehet. A rendőrbíró biztonságba tartja a túszokat bármi áron, engedje el őket, mielőtt drasztikus lépéseket kell tenni maga ellen. If the hostages Ah, die, ez se it'll be ró. the marshal's fault for not taking us seriously. Hát nem tudom erre most mit tudjak mondani. Ha csak egy túsz is meghal, a rablás vágya gyilkosság váddá válik, ezt nem akarja, hogy It's megtörténjen. up to the marshal to make sure the hostages don't get hurt. Nah, it's too late to Jó. back out now. We're seeing Hát ez this nem jött through. össze. You go tell the marshal to get that ship ready so we can all walk away from this thing without anybody getting hurt. Hát ez nem jött össze, úgyhogy beszélek a rendőrbíróval. Those guys are scared. I can tell. I heard every word. He's talking too loud. Sign of fatigue. All that fear and exhaustion are taking a toll. They're not thinking straight. That puts us in a very precarious position. I appreciate your idealism, but there were only ever two ways this could end. You've already ruled out one of them, so that leaves us with only one option. We have to free the Ki kell hostages, nyírnunk a Aj, taking out ezt nem their akartam. captors. Problem is, they're keeping me and the guards in sight at all times. If we try to move against them, they'll see us coming. Hát végül is nem tartozom a biztonsági erőkhöz, úgyhogy You'd be willing to do that? You've got guts, that's for damn sure. I can't deny that you're right, though. They might not see that coming. Now, I see two ways we can play this. You could ask to see the hostages, and once you're inside, you can make your move. If you're quick, I think you can take them out before they have a chance to respond. But you'll have to shoot to kill. There's also a back door. Most of their attention's focused out front here, so they may not be watching it as closely. This key should unlock it. aha, jó. Please, stay calm and let our security forces do their Meg kell work. kérdezzem, hogy láthatom a túszokat. What the marshal say? We have a deal? Nincs alkalom, nem látom a túszokat. Egy kis jó indulat segítene, például hogy láthassam a I guess túszokat. that'd be all right. Gonna need to ditch that weapon first. Ain't no way I'm letting you in here armed. Aha, You do that. visszajövök, a fegyvertelen leszek, oké? Akkor bemegyek hátul. Ez egy kicsit így macerás lesz. Itt lehet, hogy lesz egy kis lövöldözés. Nice bit of work there. Hol vagytok? I'm going to end you. Jaj, mindjárt meghalok. Jaj, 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 jaj. Ezt nem figyeltem. Ezeket mind összeszedem, mert majd el akarom adni őket. Van még valahol egy.
Hát az elintézi helyettem. Nem baj. Kicsi életet adjunk magunknak. Ezeket én mind el fogom adni. Ma itt vagyok benne, nem lehet lopni. Hehe. Ő is be vagyok zárva, ne? Akkor meg mi van? Próbáljuk meg. Nem. Nem, mert itt van ez a... Thank you so much. Now I have two heroes, Solomon Coe and you. Na. A mere wolf at the Low House could really use someone helpful like you. I heard No. the fight. The hostages, are they safe? Egyet lejtúszva. That's good to hear. Those people aren't just citizens of the Free Star Collective, they're like family. We all are. As for the Shaw gang, we'll grieve for them too. Hát őket nincs miért sajnálni. You've more than earned this. You got us out of a tough spot, and you did it with courage that's not common. As a matter of fact, you might just be Free Star Ranger material. If you're interested, head on over to the Rock and ask for Emma Wilcox. She handles the new recruits. Na, kaptam 4008 kreditet. Szintet is léptünk, na nézzük csak. Van még... van 2 képességpontom. Ez a meggyőzés. Kereskedelem. Lopás. Lopásra nem teszek, mert én nem szeretek lopkodni. Box. Lopakodás. Jó, egyszer egy életerőt azt fölteszek. Mert 10%-kal megnöveli az életerőt. Azt mondja, hogy ez lopakodás. Hozzáad egy lopakodási mérőt, 25-szor nehezebben vesznek észre lopakodás közben. A hangtalan fegyverek további 500-szor... Aha! Tehát, hogyha lopakodunk és úgy lövünk, akkor 5%-kal nő a sebzési stat. Na, az úgy nagyon jó. Na. Hát akkor sikeresen megcsináltuk. Helyettesített. Jó. Ez mi az? Valami őr említette, hogy egy bizonyos amrapoftakhoz alacsony házú szüksége lenne segít, talán érdemes lenne utána. Ó, azt meg is nézzük. Let me know if you start to feel dizzy. The gravity here will be playing nasty tricks with our blood pressure. Na, Sarah aggodalmaskodik. Hát jó lenne innen... Hogy... Hát ez... mit akar? Ja, sejtem mi az. Everything I've got to keep the Low House open. Still doesn't feel like enough. I got a moment to hear about the Low House. It mean a lot to me and to others. Persze, Good to know there's meghallgatlak. still some folks who can take an interest in the welfare of others. The Low House is a place where folks down on their luck can get a hot meal and a bed to sleep in. More importantly, they can do it with some dignity. No need to beg or steal. Everything's given with no questions asked and no favors owed. I run the place. Have for years. But to do it, I have to rely on the kindness of others. Úgy tűnik jó munkát végez, nem tudom. Nekem nincs bajom azzal, hogy segítek másokon, de az embereknek felelősséget kell vállalni húgja, hát ez így van. Annyi a szállás és ellátást adnak az embereknek, az csak lustra teszi őket, hát abban is van igazság. Mi haszna van belőle? Hát akkor az első, jó munkát Trying végez. to, anyway. Look,
I'll be honest with you. We get a little help from some other wealthier folks in the city, but it's barely enough. It takes credits to provide for those in need, and I'm hoping you'll be willing to contribute. If you can spare a few credits, it'll do a lot of Adja good. kreditet. 100 kreditet nem halunk Thank bele. you. I don't know if you believe in karma, but I do. I think you just earned yourself some. Na. Sarah Morgannek segített. Viszont... Beszélgessünk még veled? Aha, szóljon valamit fogok segíteni. If you're serious, I'm drowning in work. Philborn Agricultural Systems feeds basically everyone in the stretch. Bless the Philborn brothers. But their latest IntelliWheat shipment is late. I'm not worried yet, but getting there. Could you ask Sarah Philborn what the holdup is? Very politely? Hát, fontosnak hangzik, remélhetőleg nem vágják el. Akkor This is a beszélgessünk huge vele. help. If there's anything you can do to speed up the wheat delivery, please do it. I'll have more work for you when you get back. Na, akkor beszéljünk vele. Azt mondja, hogy de az hol is van most? Jaj, igen, nem tudok. Nem olyan gyors a futásom még sajnos. Úgyhogy kicsit itten jövök, megyünk még egy picit. De várják, ki kell menni? The rock isn't exactly massed, but as seats of government go, it's still quite an impressive structure. Hát, ha te mondod, Sarah, hogy lenyűgöző épület. I'm just saying, my family was on the first ship. Proper founders. Been up there, huh? Space. Oh, a long way down. Hosszú út. Hát igen, leugrottam, Sarah, ne kössél már bele. We only use robots for farming. Surely some of that tech we could patent. If you're here for Weston, he's underfoot somewhere. Either here or at the factory. But please, if it's about that brewing nonsense, kindly leave. They don't need any more encouragement. Mondjuk ez tényleg furcsa köszönés volt. Sorry. My nerves are frayed. So many people coming and going for the company. Weston, that's my husband. Well, he's never been what I'd call a dreamer or a visionary. He's a practical man, good with ledgers and numbers. His brother Henry's the creative one, but he seems to have lost interest in growing the company, and now all he wants to do is brew beer. Philburn Agricultural Systems could provide the whole of the settled systems with food, not just Aquila City. Seems those two are content to think small. Igen, az embereknek jobban élni az életüket úgy, hogy akar, I persze. mean, you're right, of course. But with a little more hard work, so much good can be done. Well, you didn't come here to hear me natter on. Anything else? Hát hogy ne lenne? A Wolf az alacsonyházó küldött engem egy üzenetet az IntelliWheat a szállítmányról. I know, we're late. It's been this whole frustrating episode. Short version, the farming equipment outside the walls needs to be manually rebooted. But the guards aren't going to be able to send people to fix it for days. We're committed to helping the unfortunates on the stretch, but the Ashta are just too dangerous for us to send someone. Ashta? You would do that? If you get it rebooted, I'll get the harvest going ASAP. We can get the wheat to Amira quick.
I'll talk with my husband, but I'm sure we could arrange payment. You'd be helping our business too, after all. Just be careful. Az asta nagyon veszélyes. Az valami... Mi lehet az asta? Na, hát mindjárt kiderül, hogy mi az az asta. Szerintem az valami állatfajta lehet. Mindjárt kiderül. Kíváncsi vagyok, hogy... milyen állat lehet az? Hol tudok én itt most fölmenni? Itt. Itt fölmegyünk. Szerintem itt a fegyvert én előkészítem. Aha, ott vannak az állatok. Milyen növény, vagy milyen állatok azok? Aha, asta. Milyen állatok ezek? Nem lehet beszkennelni? Beszkenneltem azért. Az olyan, mint egy oroszlán, de mégsem az. Na hát, ezt is összeszedjük. Még mik vannak itt? Mindent összeszedek, megy majd eladásra. Jó van, szarral megtisztítom, ne aggodalmaskodjál. Aha, ezt kell újraindítani elvileg. Újraindítás. Oké. Akkor szuper. Újra van indítva. Ezt már kiszedtem, ezt is kiszedtem. Hát akkor menjünk vissza. Jó van, majd kell fejleszem ezt a cuccost. Az egész karakteremet. Danger! If they open up the gate and go out there, I don't know. Vagy menjünk el oda hozzá. Természetesen. Igen, itt ha járkálok, akkor ha járkálok bizonyos helyek, akkor előbukkannak ezek a jó kis küldik. Amikért lehet krediteket szerezni. Let's be certain to stock up on some extra ammunition before we explore the wilderness around the city. Hát extra lőszer, hát jó van extra lőszer, de nekem nem nagyon van kreditem, hogy lőszereket szerezzek.
Aha, elintéztem a szállítmányt. That is good news. What was the holdup anyway? Oh, that makes sense. Aren't they outside the walls? Wait, you went outside the walls, didn't you? Please, don't risk yourself like that. If anyone got hurt working for the Low House. I hate to ask it, but this next errand should be safe. Easy. Everything runs on charity. And our benefactors, though kind, I think sometimes, well, get sick of seeing me. A new face may ease up the purse strings, or at least save me some errands. Akkor mondd meg, hogy kivel beszéljek. So, the mayor, Elias Cartwright, has always been generous to us, but it's been a while since he's donated. Raisha Lands is a huge benefactor. Laredo Firearms has been vital for us. Both of those are routine, more polite reminders, really. The last is a long shot, probably futile, but the Trade Authority is incredibly wealthy, and they have never ever donated to us. If you could convince Duncan Lynch to give us anything, heck, a single credit even, I'd consider it a victory. Hát, ami tőlem telik, azt megteszem. Once you're done with that, come back to me. Azt mondja, hogy adományokat Duncan Lynch-től. Thank you for your time. Na. Adomány... Azt mondja, hogy adomány kell szerezni Duncan Lynch-től, adomány Raisha Lynch-től, és adományt Elias Carver-től. Na. Hát akkor... valamit kezdjünk. Fölmegyek. Most melyik van közelebb? Ott nem tudom. Igen, ez a kereskedelmi hatóság, na ide bemegyek. Ha már itt vagyok, lehet veszek lőszert. Hogyan állunk anyagilag? 13 000. Hát muszáj vegyek lőszert. És eladni pár cuccot. Egyszer nézzük, mit tudunk eladni. Azt mondja, hogy vásárlás, eladás, fegyverek. Hát ezt eladom, ezt is eladom, ezt a kettőt is, ezt is, ezt is, a többi az marad. Ennyi. Hát ez nem valami sok. Ja, azokat eladtam. Azt meghagyom. A hajóból mit tudunk eladni, nézzük csak. Azt is eladom. De azoknak nekem nem kellenek. Hát ezeknek sok értékük nincsen. Ezt eladom. Azt meghagyom. Jó, hát egyelőre ennyi, most veszünk lőszert. Happy to. Azt mondja, kell nekem ez. Hát bele fog kerülni jó. 7,7-es. És... Hú, 24 kreditem maradt. Ó, Isten. Nem baj, talán. Welcome to Aquila City's Trade Authority. The Trade Authority has a firm policy of not getting involved in internal matters. We're neutral in all affairs of the governments of the Freestar Collective and the United Colonies.
Hát talán The segít. trade authority's image is doing quite well already. Thank you very much. I'm done discussing this matter. Hát, ez nem segített. Hát akkor menjünk ki. Akkor elmenjünk oda, mert most az közelebb van. Tűzfegyverek. Hoppá, itt fegyvereket lehet venni? No. Meet all sorts in Aquila City. Te ki vagy? So we had to clean up. I think you'll find that we carry fine weapons of all kinds. Why don't we here. just close it down? Oh. So Amira has some help? Good. She's going to work herself into an early grave if she's not careful. Laredo Firearms prides itself in helping out all the residents of Aquila City. I'll send Justin over to deliver our monthly donation. You are quite welcome. Na, ez segít. Is there anything else you want to talk about? Hát nézzük, Yes, milyen... of course. Nézzük, mit van. Hát még pénzem nincsen. De megnézem, milyen fegyverei ide vannak. Jó. Hagyjuk. Jó, ez az adomány, oké. Akkor kell menjünk a polgármesterhez, vagy a hivatalba, azt hiszem oda. Aquila City. Hello. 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 Well done. Well done indeed. The Beszélgessünk. hero of the day. Nap hőse, mi? You've got real courage. Sure you're not descended from Solomon Coe? Na, Good to engedd meet you, azért. friend. Name's Elias Cartwright. I'm the mayor of Ha, ő Aquila a City. polgármester. Now, I've got a memory for faces, and I can't say I've seen yours around here before. I make it a point to introduce myself to everyone who passes through our fine city. As the founder himself once said, there's no substitute for a warm welcome and a friendly smile. Jó, köszönöm You're szépen. more than welcome. As I'm sure you know, us folk in the Freestar Collective put great stock in human kindness and generosity of spirit. I like to think that's what sets us apart from our neighbors in the United Colonies. We don't rely on machines or bureaucracy. We rely on each other. I won't pry about what brought you here. That's all of your business and none of mine. However, I'd be more than happy to give you the scoop about the core and Midtown. Hát adományokért jöttem. Oh, shoot! I forgot. I'll send over my usual monthly donation to Amira. She truly is a wonder. And with the building project her and Mr. Tate are planning, there may be a day when the stretch is a distant memory. Freestyle kollektív, telepes. Hát igen, a freestyle kollektívában mindenkinek kötelessége, segítsen egymásnak. You're a settler. You were right. It's what sets us apart from the UC. You know our family's been doing well. We can afford to help more. Between thwarting bank robberies and helping the stretch, you have the city's thanks. Truly. Azt mondja, miért kell a városnak fal körül venni. Tényleg, arra én is kíváncsi vagyok. You really are new around here, aren't you? Aquila's every bit as dangerous as it is beautiful. There are creatures out there that pose a mortal danger to anyone caught out in the open. Foremost among them is the Ashtar,
They're quick, strong, clever, and damn good hunters. I'd tell you more, but you might not sleep so good. Thankfully, the wall keeps them out. Long as you stay on the right side of it, you've got nothing to worry about. Hát köszönöm szépen a... Köszönöm szépen. A wonderful visit. Na menjünk vissza a Miralhoz. You expecting me to jump down after you? Shift goes long again. The girl is gonna kill to the me. Low House for generations. Na, mindenkivel And you beszéltem. got Elias to pledge more to help. Substantially more. I still can't believe it. No word from the Trade Authority. I'm sorry I even asked. I like to believe everyone is capable of empathy and compassion, but people like Duncan test my faith. Azt mondja, hogy tényleg nem tudom, hogyan csinálod azt. Hát, jó. Some days are easier than others. For example, because of you, today is one of the days which gives me strength instead of sapping it. Sarah Philborn gave me these credits to give to you for your help with the farm. You more than deserve it. And people say I'm too altruistic. I have one more thing for you to do, but I hope it's more of a reward. This is part of the Intellowit harvest. I'd like you to deliver it to Simone Jansen and her family. I want you to see the fruits of your labors. Na, kaptam 5000 kreditet. Szállítsuk le a... Azt oda is viszem nekik. Szia, Sarah! Thank you for saving my husband. Amira said to expect you. This wheat ensures my family won't go to bed hungry. I genuinely don't know what my family would do without Amira. And you have no idea how much it means. Over here in Aquila, it's humbling to see regular people just looking after us. On behalf of my family, of my daughter, bless you. Hát, köszönöm. Na. De jó kis küldetés sorozat volt ez. Többet kellett beszélgetni, mint... Ez mi ez a robbanási zóna? Talán tudunk segíteni, robbanási cucc. Azt hiszem, nem robbantgatni kell. Hát, nem is tudom, nézzük meg. Nézzük meg. Robbantgassunk egy picit. Hova kell menni? Ide föl. Szerzünk egy kis kreditet még mindig. Ja, oda. Evening, sir. Szóval a futással valamit kellene kezdjek szerintem. Mert így nagyon nem jó, itt fontosan úgy elfogy az oxigénem, hogy pedig nincs is tele semmi. Ja igen, tehát hogyha Aquilába jártok, itt tudtok ingatlant vásárolni, kettőt, az egyik az ez, és a másik egy két utcával arrébb van. Nem sok, 30 és 70 ezer kreditek között mozognak itten. Itt Aquilában csak ez a kettőt tudjátok megvenni. Ennél a faszinál. I must warn you, ma'am, that folk in Aquila are very particular about doing business with the UC. Nice to meet you. I'm Mr. Tate, and you have the look of a newcomer.
Welcome to Aquila City. I don't suppose you're in the market for real estate. If so, then look no further. Látjátok, szeretnék egy saját házat itt. Tehát itt lehet venni lakást, 2. De most itt most melyiket kellene megcsinálni? Oké, akkor legyen az. Where are my manners? Very sorry. I hope my insensitive assumptions don't turn you away from considering my properties. I have 2 properties for sale. This one here is a refurbished colonial manor in the heart of the core. I also have a more modest 1-bedroom in Midtown. Any interest in them? Jó, most nem akarunk most venni lakást, hogy... És azt mondja, viszlát. Wait, before you go. My instinct says you're a person who knows how to work with their hands, or in this case, heavy equipment. Are you familiar with mining lasers? Ismerem-e? Haha, bányász voltam én. Excellent. There are so many in the stretch, living in terrible conditions. The Low House and I are working together to make cheap, affordable housing. But the land we want to build on has hard stone that needs to be cleared. Hát megcsinálom, persze. And it truly is the best cause. Once you clear the land, we'll be one step closer to changing some lives for the better. When they see our prices, I'm sure they'll come around. As you say. Na. Na, hát itt a köveket kell szétcseszni. Úgyhogy... Azt szétszedem. Szara, én nem szellemekre lövöldözöm, te! Ez is. Még hol van? Aha, lesz még. Ott van még 2. Itt is van egy. Oké. Megvan. Akkor menjünk vissza. Nem lehet itt felugrani véletlenül? Fölmegyünk. Nem lehet itt fölugrani. Szia Szara, te is jössz utánam. Nem baj. Felépcsőzünk. Most hol van? Ja, hát közben ide jöttél el. Jól elköltöztél. I don't suppose this time you're here to buy property. Marvelous. One step closer. I can't wait to tell Ms. Wolf. I know it's not much, but this is well earned. Na, 2500. Hát ez egy kisebb ilyen misszió ez is. Helyett nem, a nagy laradói cselvét. Mi? Cselvetés? Nem. Megyünk kicsit fejvadászkodni. Hol a hajóm? Ott van. Elmegyünk oda. Nézzük. Hol van a... Akit be kell gyűjteni? Tolimánon van. Ugorjunk el oda. Nem már. They've lost ground jump capability.
Aha, ez megvan, ott még lesz egy, csak óvatosan nem akarok. Ó. Így is jó. Bejövő. Ez így van. Hát nagyon szívesen. Hát a kreditek jól jönnének. Na. Kaptunk egy kis kreditet, de jó, köszönjük szépen. Megnézem, hogy valami értékes van ezeknél. Hát a hajómon is valamit kell variáljak, mert nagyon gyenge. Kredit, az kell. Zúróhúzal, azt is összeszedem. Azt is összeszedem. Jó van, menjünk le a bolygóra. Elhagyatott iparterület. Beginning landing cycle. Inhospitable worlds like these that I've visited. Gyere! Jó messzire el kell futni, úgyhogy gyere! Közben szkennelem. Ott van valami. Nézzük meg, mit tudunk lootolni. Ebben mi van? Credit. Mik ezek? Utility. Hát ezt is majd el fogom adni ezt. Ott nem tudok összeszedni semmit. Úgyhogy ja, menjünk be. Van valami értékes. Ez mi az? Azt is megszedem. Tehát mennyit ér? Ez keveset ér. Kalóz. Be kéne oda valahogy menni. Átváltok most erre a fegyverre. Ó, jó pár lőszerem van ennek. Hát hol vagy? Kell gyűjtögetni. Hoppa, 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 hoppa. Oké, az megvan. Ott hol vagy? Na most csinálom szara. Oké. Hoppa, robot. Hú, de erős vagy.
Az életem is megy le. Oké. Might as well take what we can. Hát persze, szar ráviszünk mindent, amit lehet. Ne aggódj. Hol van még hulla? Aha. Azzal vigyázni kell. Átváltás. Fegyver. Honnan lősz? Ó, itt azért vannak egy páran. Nem baj. Most töltünk. Mindegy, én bemegyek most ebbe az épületbe szerintem. Gyere szarra, menjünk be. Kis életet adok magamnak. Nincs nekem? Jaj, nincs, mert még nem fedeztem fel. Ó, de jó. Nem baj. Jaj, szarrá kéne a segítséget, gyere. Az kirepült. Nem baj, ezt elveszem. Hol vagy? Új, de erős vagy. Oké. 3200 kredit, szintlépés. Na, még egy szintet lépünk. Kicsit ez jó lesz. Kicsit adjunk ki. Hát de hol vagy? Hol vagy, Szara? Mindent főszedek. Eon. Ez jó néz ki. Itt meg mi van? Kaptam egy ilyent is. Az is jó lesz. Ezt is föl fogom mindjárt szerelni. Csak megnézem, hogy még... Szia, Szara! Na, sikerült feléledned? Még mi van itt? Ez kell, az is... Szakértő. Túl nehéz. Ja, jó van, hát akkor nem szedjük össze. Mit is akarok? Well, this looks like a nice spot for a lovely cup of tea before we return to the carnage. Shall we? Teához. Teázni akarsz? Azt is. Mindent összeszedek, ami olyan.
Hát. Na nézzük meg a fegyvereket. Ez 11-es. Ja, de abban 2 van, hogy látom. Ezt is főszereljük. Ide. Az 6-os. Ez 12. Várj, ami nekem van főszerelve. Ez hol van? Ez az. Ez 3-as. Ez 3-as. Ez is 3-as. Ez viszont 6-os, ez viszont ezt főteszem ide. Harcikés. Hát, bocs, de nem. Na Szára, hol vagy? Adjuk neked is valami fegyvert. Azzal a kis lófasszal te mit csinálsz? Őszintén. Looks like it's Neptune next. Glad to haul whatever you need. Na. Úgy lehet ennek is fegyvert adni, hogy a leltárból odaadunk neki valami fegyvert. Hát amelyik még azt mondom, hogy jó is. Balta, hát inkább nem. 4, 16. Hát nem tudom melyiket adjam neki most oda. De jó lesz ez. És adjunk neki hozzávaló lőszert, az pedig 7,7-es, ez az. Nem kell neki sokat adni, 5 elég. Igen, és szereljük is föl. Úgy. És akkor elvileg azzal a fegyverrel jössz, ugye? Jó. Na akkor viszont én átváltok erre. Nem, most nem. Maradunk ennél, ennek jó sok lőszere van. Kredit. Ez jó. Na, akkor ez megvan. Most el kéne pusztítsunk még hajót is, mi azt illeti. Bíbor flottának ezt a hajóját elpusztítom. Nem lehet innen gyors utazni? De lehet. Nekem visszamenjek a hajóra. Time to move on. Ahol vagy? A Procon 4-en van. Oké, megvan. Itt viszont bajok lesznek. Pusztítsuk el őket minél hamarabb. Tudom, hogy megtámadtak minket, nem kell mondanod. Könnyű pénz, mi? Egye fenn jó dolgodat. Nekem lesz könnyű pénz. Gyorsan hajójavítás. Pusztulj már meg!
Végre. Javítás, javíts meg. Na, csak sikerült. Javítsuk meg a hajót. Na, kicsit ez harciasabb volt. De nem baj. Visszaszedem, mint ami náluk van. Az mindig jól jön. Hú, az egy picit messze van. Nem baj. Hú, te hajomon vagy nagy átalakításokat kell csináljak, mert ez nem bírja a nagy csatákat. Az mi az? Milyen küldetésre akar elvinni? Ja, a helyettesítésre. Aha. Jó. Na. Még vannak ilyen tevékenységeink, úgyhogy egy tevékenységet, ezt a Rain-et megnézzük. Na, milyen messze van? Itt a Marsra kell elmenni. Na, nézzük meg. I might complain about landing here, but I have to admit, there is a sort of hidden beauty to the Martian landscape. Kredittel hogyan állunk? Mindjárt azt is megnézem. Na. 22 000 kreditünk van. És akkor, ja. Ever been to Aquila? Elvileg most bemegyek és eladok egy pár dolgot megint. Cserét akarok kötni. Hát persze, nézzük meg, eladjunk el. Eladás, fegyverek, Kraken. Lézer, abból egy elég, ha van nálam. Ezt eladom az egészet. Ezt is eladom. Azt is eladom. Ezt is. Ezt is. Ezt is. Azt mondja, hogy űrruhák. Ezt is eladom. Deimos. Aha, jó. Ezt is eladom. És ezt is. És ezt is. Jó, sisak. Kalóz. De nem, én nem kalózkodni akarok. Jó. Erőforrások. Jó, ezt egyelőre. Ezt is eladom. Na, a Frontierben van-e valami eladnivaló? Ezt is... Hát, bár ezeket még nem. Köszönöm szépen. Szlát. Beszéljünk a Jennevel. Valám, hogy tud mondani. Learning to accept the truth of higher power.
Hát te ki vagy? Songs stuck in your head? Sometimes I have to make up my own songs just to get rid of them. Hi, I'm Renee, and I'm so bored. My mom and dad said not to talk to people I don't know, so I thought maybe I could talk to you, and then I know you, and I won't be so bored. Beszélgessünk egy kicsit. See? Now we're friends! And my parents can't say I'm not allowed to talk to you! Anyway, what do you want to talk about? I like to play with Taye sometimes. We come up with lots of games to play. Sometimes we listen to music or watch shows. But when he's not around, I like to draw. Sometimes I draw things and give them to people since they're so mopey all the time. It makes them smile. Actually, want to help me? I just drew these great pictures of Space Frog, but I can't go out right now. Can you help put them up for me? Segítek, persze. You will? Thank you, thank you, thank you! People are gonna be so happy! Here's a bunch of copies of the Space Frog drawing I made. You can post them in places where you think people will see them. Thank you so much! Na. Mit találtunk? Milyen rajzok. Jó. Na. Akkor... Jó, akkor én ezeket a... Fölrakom a falakra ezeket a posztereket. De hol? Ja. Na akkor plakátoljunk egyet. Jó. Ha már itt vagyok, itt elfogadok egy ilyen küldetést, hogy pusztítsd el. Igen. Öld meg. Igen. Jó. Jó, annyit akartam. Itt. Itt az most hova kell ezt a terv? Aha, ide. Űrbéli plakát. Na. Menjünk tovább. Na, egyszer ide még kiteszek. Ide, erre a falra. Vagy hova kell tenni? Erre a falra? Erre, így. Elvileg van még 3. Most hova? Most hova kell menni? Lakóterület? Akkor oda is teszünk egy pár plakátot. Itt van még egy. Akkor még kéne 2-t lerakni, ugye? Az egyiket azt leteszem ide. És a következőt... Központi csomópont. Na, oda is ő kell menni. Hol van? Jú, le kell menni, mi? Ja, igen, ide kell valahol letenni. Menj. Akkor menjünk vissza.
just put the picture. I just know people are going to love those new. Hi, thanks for doing that for me. I wish I could do it myself, but having a friendly adult help me is almost as good. I know, right? Last time I did this, lots of people came over to tell me how much they loved it. I only hope these drawings stay up longer this time. Anyways, it's not much, but I got a little something for you as a thank you. Nem baj. 12 kredit, nem baj. Egy kis elfoglaltság. Vannak ilyenek is, úgy néz ki. Igen. Álom otthon. Menjünk. Hova menjünk? Hát, mutassuk meg. Na. Na most itt ezen a bolygón kell egyáltalán, vagy hol kell? Szerintem nem. Vagy igen? Már fene se tudja. Keep a lookout. Notify us if you see anything suspicious. Welcome to Sidonia Security. I'm Commander Vincent Woodard, Chief of Planetary Security and former head of the Red Devils program here on Mars. Te vagy a Marson nagyfejes, I tudjuk. tend to deal with security at a high governmental level, whereas my associate Booth over there handles day-to-day security issues. So if you're looking to report a minor crime or misdemeanor, see him. But if there's something I can help you with, feel free to ask. Na, itt most be tudjuk mártani a kormányzót, hogy milyen bűnözői tevékenységbe keveredett. Oké. That's a pretty serious accusation. I assume you have proof of these alleged illicit activities? Igen, van egy feljegyzésem, amit ismert kalózoknak küldött, amiben részletesen leírja a bűneit. Let me take a look at that. Well, this doesn't look good for Hearst. I'll say that. You did the right thing by coming to me. I'll take it from here. The United Colonies thanks you for your vigilance. Hát, nagyon szívesen bár. Tehát nem kaptam semmit érte. Na, nem baj. Menjünk, beszéljünk a csapossal Weaveportba. Majd a következő videóban fogom folytatni a main küldetést, a fő küldetést. Na. Hát, ha jól tudom, akkor Atlantisba kell elmenjünk. Ha jól tudom. Bár nem vagyok benne biztos, de szerintem igen. Igen, ha. Új Atlantis. Oda megyünk. Hey, let me know if we're going to head into the well, so I can watch your back. Te mi akarsz vigyázni rám? Mi? Mi akarsz vigyázni rám? Mennyi életerő? Csak 5 maradt. Hú. Ez nagyon gáz így.
Lehet beugrom ide veszni izét. Orvosi készletet. Hope you're finding everything you need. There's a bit more in the back if you're not seeing it. Mit tudsz eladni? Oh, please, take a look. Elsősegély. Hajóalkatrész, az nem kell most. Orvosi készlet, hát ez viszont kell, úgyhogy most el kell. Költsem egy kicsit a pénzt, na ez nagyon fontos ám. Köszi. Appreciate the business. Én is köszönöm. Most van? Van 11, jó, oké. Itt kell beszéljünk a csapossal. Hope life is treating you well. Let me know if I can get you anything. Hey there. Always nice to see a new face. First time in New Atlantis? Oh boy. I didn't mean for you to take it personally. It's just something to say to customers. Break the ice. Know what I mean? Listen, you just relax. Make yourself comfortable. You're welcome to stay as long as you want. Hát azt szinte gondoltam. That work for you, new guy? Let me know if there's anything I can get you. Na, valami jó pletykát hallottál? Bit of a slow news day around here. Ah, well, speaking of news, some folks are convinced David Barron, you know, the SSN anchor, is some sort of Freestar sympathizer. Ridiculous, if you ask me. Sure, they ran a couple of stories about Aquila City that weren't totally critical, but come on. Have you ever been? It's really not that bad. Anyway, that's the sort of high-stakes stuff people talk up while waiting on a flight. So glad you asked, aren't you? I can tell. Yep. Spaceport traffic keeps me pretty busy. But just between you and me, I've got something in the works that'll change everything. A new drink that'll make this place famous. Galaxy-wide. Na, azt már ki is You would love próbálom. it, I guarantee. Only, I can't make you one right now. Don't have the ingredients. I made a deal with a hauler to bring me some small samples of an ingredient I think will make all the difference. But it never showed up. Turns out the guy I hired was also hired by a few other folks. The kind of folks who ship less than legal cargo. Security got wind, and the whole lot was impounded. Now they're just sitting on it, taking their sweet time like they always do. It's killing me. Vagy beszélsz a biztonsági főnökökkel. Hát beszélj vele. I submitted all the paperwork, believe me. It won't amount to anything, but I did it. And really, I'm not even certain this is what I need to finish the recipe. I think it is. I need to get my hands on that cargo. Ezt a rakomány, hogy szükséged lenne a segítő kézre. Hát, segíteni. It's gonna keep me awake nights if I don't try. Before we say anything else, I am in no way asking you to do anything that might violate any of the many, many laws in place here in New Atlantis or the larger United Colonies. This is just one friend talking to another friend, asking if maybe that friend could possibly find a way to get her important cargo out of the impound. And if, hypothetically, that were done in a less than 100% legal way, well, that might not be the worst thing in the world. You, with me on this? Surely you're not seriously considering this course of action. The last thing we need is UC security on our backs. Itt vagyok neked, megteszek mindent, amit tudok. Hát ez most kicsit érdekes, mert nem tudom, hogy ez most milyen feladatra akar megkérni. És én őszinte leszek, nem akarok a UC-nak az útjába állni, úgyhogy elutasítom. Yeah, sure.
Right. Okay. I totally get it. I can't even believe I suggested it. I can wait the 18 months until they release it. Probably. It'll be fine. Just... if you change your mind, let me know, okay? Hát, ennyi. Köszönjük szépen. Hát jó van, én nem akarok bajba kerülni, úgyhogy ezt a tevékenységet kiveszem. Na, a negyedekről kéne beszélni, csak nem tudom, hogy azt szerintem... Azt szerintem pont nem ebbe a... De itt van. Na várjál, egy picit. Ja, de végül is jó, csak... Páholy, ide megyünk. Ja, nem akarok szemben a törvénnyel, mert most nincs kreditem, hogy pénzt fizessek, ha olyan helyzetbe kerülünk. Na, nézzünk meg be ide. Here, perhaps we should check in with Mateo or Noel. I hope you are satisfied with the quarters available to you. I hope Noel gets it back to us. I know he gets into trouble all the time, and everyone just sort of accepts he'll be fine, but still. That was intense, wasn't it? The artifacts, I mean. Sorry, this must all be a little overwhelming for you right now. I guess a lot overwhelming, now that I think about it. I'm Noel. It's really nice to meet you. And thank you for bringing the artifact to us. Azt mondja, hogy azon tűnődtem, hogy az elkikívül másfajta feltáró munkára is van lehetőség. Mit gondol? Igen, mióta dolgozol? Nem tudom, most őszintén Szarondon a hegyre, ahol megszállhatok. Igen. Úgy tűnik, sokat tudsz ezekről az erekékről. Azon tűnődtem, hogy már van lehetőség. Of course. There's plenty of planets out there that no one has ever set foot on, and everything we learn about them is valuable. We have a board where we post anything specific we're looking for. A type of alien flora or fauna, or a planet with a specific quality, like if it's primed to have life but doesn't yet. Jó, azt majd megnézem. Szará mondott... Jó, megszállhatok. Planning on sticking around then? Good. I think we can find a spot for you. And along the way, I can give you the very abbreviated tour. Kövesd Noelt. I am at your service, Captain. Na. Küldetés, küldetés, igen. Ha, ezt nézzük meg. Hey, have you been up to the eye recently? Haven't gone up there recently. Is everything okay? Nem lehet itt valahol lemenni. Up there all alone for so long. Some people live there in space. Unintended. Na, de le lehet menni, de jó. Aha, itten van egy ilyen cuccunk, hogy... Aha, itt van olyan, hogy nem akarom elfogadni még, mondom nem. Igen, kétéltű lábnyomot ezen a bolygón, és ősi hálózatot a Kumasin rendszerekbe. Hát ezek jó fizetnek, csak olyan nehéz megtalálni őket, hogy most inkább hagyom. Jó, akkor az a tevékenység le van zárva. Beszélj Rivkával. Na vajon hova kell most ezzel menni? A bolygón? Nem, nem a bolygón lesz, hanem... Aha, itt lesz Szólón szerintem, a Marson.
Gyorsan elutazunk oda. Ugh, Sidonia. Check your suit seals. Martian dust gets everywhere. Mars porai mindenhol bejutnak. Hát jó van. Beszélgessünk! Már megint. Mit szeretnétek, vagy mit csináljak? Most sem tudom, hogy hol kell menni, de megvan. Nem itt kell menni. Itt kell menni, jó. Working the deep mines, that's where you make the big bucks. Hát te ki vagy? Mit van neked itt mielőtt? El kellett megnézem. Na, kelj már föl, beszélni akarok veled. Dick. Ezek ilyen jó, kényelmesen alusznak. Beszélgetni akarok veled, na. Ne feküdjél vissza. Kelj már fel. Kelj fel, már, na. Beszélgetni akarunk. Since you helped us out with the equipment and all, I was wondering if I could talk to you. Ja, beteg vagy? It's probably not, but I can't afford to go get it looked at. I know. I wish it were that easy. De miért nem ilyen egyszerű? Actually, maybe this is wrong. You're a total stranger. Forget I said anything. Thanks, I'll try it, but I really should see an actual doctor. It's clear you want to help. Maybe I can trust you. That's generous of you, but the poor girl clearly needs more help. See, I'd like to go to Reliant Medical for treatment, but my father, Nathan, is an executive with the Reliant. Hát ha vezető, akkor kéne segítsen neked te. To escape him. Nathan is not a good man. Not to me. And I did something terrible to him, so now he is searching far and wide for me. He has connections with doctors throughout the settled systems. I don't know which ones I can trust, and it won't end well for me if they snitch to him. Mi történt az apjával? Miért próbál a nyomára bukkonni? Megtaláltam. Trevor tells me you're skilled in dealing with people. Maybe you could try to reason with my father, or maybe scare him into backing off. But you should know, he has powerful and dangerous friends, so you must be careful. If it works, I'll be free. If not, well, at least he still won't know where to find me. What do you think? Ha jobban belegondolok, nem hiszem, hogy most bele kéne keverednem. Hát nézzük meg, hogy kíváncsi vagyok, mi lesz ennek a vége. Happens, there's a conference he goes to on Neon around this time of year. He always stays at Hotel Volai. He won't see visitors he doesn't know, but maybe he'll talk if you tell him you're there on my behalf.
It's risky, but maybe he'll listen if he knows you mean him no harm. I've got it. Bring him a bottle of his favorite whiskey, Red Harvest Reserve. Say it's... say it's a peace offering from me. That whiskey is exceedingly rare. I'm sure it will pique his interest enough to hear what you have to say. Jó, megpróbáljuk. Good luck. You can check with Jack at the Broken Spear for the whiskey. He may have some or know where to get it. And thank you so much for trying to help me. Beszélj a csapossal VF-portba. Na. Hol kell kimenni? Nem lehet. Nem lopkodok. Hol kell itten kimenni? Várja. Itt. Engedjetek már ki. Careful near the railings on the upper levels. Jó, innen talán már tudok gyors utazni, úgyhogy el is megyünk. Hát ez így kicsit így monoton, hogy ide mész, oda mész, amoda mész, de... No. El lehet lenni amúgy a játékban, mert el lehet, de... Ez egy kicsit ilyen monoton. Ez, hogy ide mész, ezzel beszélsz, azzal beszélsz, stb. Ez kicsit ilyen monoton, de nem baj. While we're here, let's swing by Centaurian so I can pick up some ammo. You will be scanned as you enter the city. Hát van még mit fejlesztem a karaktert, úgyhogy... Ja. Yes? Hope life is treating you well. Let me know if I can get you anything. Hey there, new guy. Good to see you again. Can I get you something? Well, that's what I... Azt mondja, hogy... Nem, ott most jó, nem is jó küldetést nézek szerintem. Hú, te! Rossz küldetésnél vagyok. Hogy a fene egye meg? A Pólira kell menni. Jó van, akkor visszamegyünk. De ezt most kicsit én elcsesztem. Na, egyet legalább utaztunk.
Szerezzük be azt a viszkit gyorsan. Careful near the railings on the upper levels. Itt kell menni? Ja igen, ide kell jönni a csaposhoz. Been serving drinks here for over 40 years. Few places can offer that kind of stability. I am, but you don't look like the type that could afford it. Last person that came through here asking about it was none other than Governor Hurst. Didn't even want to drink it. Said he was buying it to put it on display in his office or something. Seems like a waste, but whatever. He paid up. Majd én fizetek, nem lehetne drága. I can almost guarantee it's more than you think. So, are you sure about that? Money bags? 15 000. Hú, 15 000, hát annyit nem fogok kifizetni, úgyhogy megpróbáljuk meggyőzni. Got my attention. This ought to be good. Hát próbáljuk meg, ez se jó. And how do I know you're not just using her story to get your hands on rare whiskey? Autó meggyőzés? I do believe you, but you realize what kind of a bind this puts me in, right? Hallám is az első. You may think so. Hát ilyen nincs. Sorry, not buying your story. You want that whiskey, you gotta pay full price. Final offer. Most 15 000 kreditet fizessek ki. Jó van. Here you go. See? Now it doesn't matter whether you're lying or not about needing it so badly. So I guess Gunnar. Hát ez most nem esett jól. 15 000 kredit. Hát az egy kicsit sok egy viszkiért. 15 000 pénz. Hát az azért sok. Én azt hittem, hogy minimum 2000-5000 kredit, azt még arra még nem sajnálom, de na hát akkor nézzük meg a... Hát remélem nyerek rajta valamit, ha nem, akkor ideges leszek. 17 000 egy viszkiért? Ha. Jó. Jó van, leszállunk. Ja, igen, itt még nem jártam, azért nem tudtam ide még leszállni, mert itt még nem jártam, ez az első, hogy ide jövök. Good to go for landing. Kiszállás, igen. Felfedeztük a helyszínt, hú de jó nekem. See that shroud covering Neon? Believe it or not, you're looking at the only city. Most lesz egy kis bemutató, ha jól emlékszem. Ja, igen, itt. Aurórát.
Hát jó van. Aurora az itt illegális. Úgyhogy azzal még nem fogunk foglalkozni, remélhetőleg. Na. Clover over at... Well, with all signs pointing to the Astral Lounge, I suppose we should pay it a visit. Welcome to the Hotel for Volai. exploratory Are you here to rent a purposes. room? Of course. I think you'll be pleasantly surprised that our luxury accommodations are more than reasonably priced. That's the first thing that all of my guests say. My hotel is completely free from administrative influence, so you can rest assured that you'll be actually getting the best value for your credits. Indeed it does. And all it took was a dash of my own ingenuity to make it happen. But that's a story for another time. So, can I book you a room for the night? Oh, how nice! His daughter must be feeling very generous to be sending him something like that. Mr. Ovadia is in his room on the 3rd floor. I'll buzz him and let him know you're on your way. Harmadik emelet. Red Harvest Reserve. Well, let's make this quick. Hát ez most kétféle módon végezhet szerintem. Az egyik az, hogy meggyőzzük, és a másik az, hogy megtámadjuk. Na viszont, meg kell próbálni meggyőzni, én támadni nem akarok semmiképpen, úgyhogy megpróbálom meggyőzni. I should have not been so blind. You have no idea what you're doing. You need to tell me where she is this instant. My own daughter assaults me in my own home, steals my personal spacecraft, then runs off to who knows where. Now you think a friendly little chat is going to smooth it all over and make things better? How foolish do you think I am? My daughter knows me well. Maybe she is serious about this. Jó. Azt hiszem, meg tudunk egyezni, ha hajlandó vagy meghallgatni. She would really put her own life at risk due to me. She puts me in a difficult position. She needs to face consequences. Yet, I do not wish her to die. Hát persze, hogy nem kívánod. You think wrong. Jó, vége. Sorry, but I stand firm in my decision. Now, if you'll excuse me, I'll be calling security to deal with you. Jó van. Köszönjük szépen. If you tell me where she is hiding, I will agree to let you go scot-free. Ah. No security. All charges against you will be dropped. Hát ez egy kicsit nehéz döntés. De... De... Jó. Elárulom, hogy hol van. Ah, see? You can be reasoned with. No harm will come to her, unless she resists. But she will go away for a very long time. You did the right thing. Now go before I change my mind. Have you taken leave of your senses? How could you just throw her to the wolves like Nem that? tetszett neki. Nem tetszett szarának.
hopefully our van talk to you later. Később beszélünk. Hát jó van. Húha, ez egy kicsit ez... Menjünk vissza. Hát most erre most kíváncsi vagyok, hogy mi lesz ennek a vége. One quiet. Hát én most kíváncsi vagyok, hogy ebben most mi lesz a vége. Ez most elég érdekes egy szituáció most. I wonder if the broken spear is still open. It's the only decent place in town to grab a drink. Keep a lookout. Notify us. Oh. Whew. What a long day. Hát én úgy beindultam. Na várj egy picit. Ja, ez az a... Trevorról kell beszélni. Lightning's fair. I should have known Hank was going to be trouble. I hope jail teaches him a lesson. The craziest thing, and I've seen a lot of crazy things in this line of work. Turns out, she was a wanted criminal. I never would have guessed it. Anyway, this bounty hunter comes swooping in like he owns the place. There was this big scuffle, but in the end, Rivka just gives up. Of course, before she gets hauled away in shackles, she curses your name. Did you have something to do with one of my best workers getting ganked like that? Most nem tudom, hogy hazudjak. Be kellett adnom csúcsbűnöket Well, that's követett el. unfortunate, ain't it? I suppose it's possible you did me a favor in all that. Who knows when she could have struck next. Still, a shame. Keep up the good work, I suppose. Hát én ezért nem kaptam semmit. Ezért én a 15 000 kredit mínusszal maradtam. Hát ez elég szomorú. Jó, hát itt most jöttem-mentem és így most kicsit felhalmozódtak a kis küldetések. Úgyhogy de ezt majd a következő részben fogom folytatni. A következő részben a főküldit szeretném csinálni. You're gonna get me in trouble. Túl kell főmenni. Hát I menni. know we're supposed to clean up vandalism, but I just can't bear it. A főszint, az ha. Menjünk a főszintre, menjünk a főnökök a főszinten. Na.
Hát ez a mellékküldetés, ez most egy kicsit fájt, hogy nem adtak semmit. Hát 15 000 mínuszba vagyok. Ez nem jött ki jól ez a mellékküldetés. Jó lett volna, ha meg tudtam volna győzni. Vagy a másik lehetőség, hogy ellopom, csak nem akartam bajba kerülni. Úgyhogy inkább azt az utat választottam. Így maradtam mínusz 15 000-re. Na. Ez most ennyi lett volna. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnézted. Ha tetszett a videó, akkor lájkold. Iratkozz fel a csatornára. És majd találkozunk a következő részbe. Sziasztok! Szavaztok, srácok!